mondod, a te hangod mélyebb. Lehet, hogy ez egy vicc. De a törvény nagyon is komoly. Valós idejű adatszolgáltatás. Mintha egy horrorfilm címe lenne. Vendéglátósok rémával. 2024. január 1-től kötelező minden vendéglátóegységnek, aki 12 és 100 millió forint közötti árbevétellel rendelkezik, az N-tag használat. Majdnem minden vendéglátóegységnek. Rémisztő, de csak akkor, ha nincs rá megoldásod. Mi a Gordiusnél modern és hatékony rendszerrel segítjük elő a mindennapi munkátokat. Készülékeink nem csak a folyamatos adatszolgáltatást segítik elő, hanem lehetőség nyílik munkaadóként a saját munkádat, illetőleg az alkalmazottaid munkáját is segíteni. Vásárlóidnak lehetősége lesz önállóan, illetőleg otthonról is rendelni. És megsugom, ez még nem minden, amit az éttermi megoldásaink tudnak. Gyerekek, nem horror az N-tag. Kattints a linkre.